Tartós élelmiszert, gyümölcsöt, édességet és halat is kaptak a sokgyermekes családok Szabadkán. Lovas Ildikó, a Magyar Nemzeti Tanács végrehajtó bizottságának tagja elmondta, úgy próbálták összeállítani a csomagokat, hogy a szegény családok házában is hagyományoknak megfelelően tarthassák meg a karácsonyt. 9 szabadkai család kapott élelmiszert. Szépen köszönjük, nagyon jó segítséget ezek az ünnepekre. A Magyar Nemzeti Tanács a gyerekeknek édességcsomagot állított össze. Ahogy így elnézem, van benne kis sör, csoki, hát minden jó. Hunyadi Krisztina örül, hogy gondolt valaki a családjára. Jaffa kékszét, csokoládét, ilyen sóstropikat. És mit jelent ez neked? Hát szerintem azt, hogy törődnek velünk. A Magyar Nemzeti Tanács ezzel az akcióval is könnyebbé szeretné tenni a vajdasági magyarok helyzetét, és szeretett volna segíteni abban, hogy az otthonokban szebb legyen a karácsony.